A karcagi Nagykun református általános iskolában is megtörtént a leendő elsősök beíratása. A részletekről Földváriné Simon Ilona igazgatót kérdeztük. Az iskolavezető szerint a rendkívüli helyzetben is gördülékenyen ment a beíratást. Nagyon alaposan előkészítették, a szülőkkel folyamatosan tartották a kapcsolatot. A szülőkkel folyamatosan tartottuk a kapcsolatot. Hát elsősorban e-mailen kiküldtük a határozatokat még március végén a felvételről, és csak azok a szülők jöttek, hozva magukkal a szükséges dokumentumokat, akik iskolánkat választották, és a határozatot megkapták. Személyesen történt a beiratkozás. Jöttek a szülők, csoportosulás nem volt, inkább úgy fogalmazok, hogy szállingóztak a két nap alatt. A járványügyi szabályokat betartattuk, és a szülők is betartották. Egy gyermeknek a beiratása az alapos előkészületnek köszönhetően 3-4 percet vett igénybe. Utána inkább a szülők kérdeztek, érdeklődtek osztályba sorolás iránt, és utána szépen elmentek. 3 első osztályt terveznek. A tanítónénik Gulyás Szentesi Katalin, Tótné Harsányi Adrien és Kurucné Disznós Ildikó lesznek. Leendő elsős tanítónénik 3 osztályban gondolkodtunk, már korábban is, és 3 osztályra való tanuló beiratkozott. Nagyon köszönjük a kedves szülőknek a bizalmat, és az egyik tanítónéni Gulyás Szentesi Katalin, a másik első osztályos tanítónéni Tótné Harsányi Adrien, illetve szeretettel várjuk vissza Gyedről a harmadik első osztályos tanítónénit, ő pedig Kurucné Disznós Ildikó. A létszámunk az úgy alakult, hogy 19-19-20 fő, és mi örülünk ennek a úgymond kis létszámnak, mert így az egyéni bánásmódot, a gyerekekkel való egyénileg történő foglalkozást és a tehetséggondozást, ami az iskolánknak a profilja, meg tudjuk eredményesen valósítani. Az iskola vezetés szeptemberig tervez szülők iskoláját, amikor az osztályfőnökkel találkoznak, de tervezik a Gulya programot is. Tervezzük az úgynevezett szülők iskoláját, nekünk ennek a programnak ez a címe, amikor már jönnek a szülők az osztályfőnöknek a hívására, és megtartják tulajdonképpen a beszélgetést, a fórumot, hogy hogyan készüljenek a nyár folyamán a szülők, és hogyan készítsék a nyár folyamán a gyermeket az iskolai életre, illetve tervezzük a Gulya programnak is a megszervezését. Tettünk már ennek érdekében lépéseket, de nagyon óvatosak vagyunk, tehát egyelőre kivárunk. Az alsósok április 19-én elkezdték a jelenléti oktatást, amit már nagyon vártak a szülők, a pedagógusok és a gyerekek is. Április 19-ére nagyon vártuk vissza a pedagógusokat, és természetesen a gyerekeket. Alsó tagozaton 10 osztályunk van, és ahogy körbejártam az osztályokat a kora reggeli órákban, az volt a tapasztalat, hogy osztályonként körülbelül 2-3 gyermek hiányzott. A szülők elküldték írásban a kérésüket, ez összesen 10 kérelem volt, és természetesen válaszoltam a kérésre, és engedélyeztem, hogy a tanuló otthon maradjon. Most 2 évfolyam a Calvin 2-ben kapott helyet, mert a Calvin 5-ös alsós épületet felújítják.
a Varró 4-ben az első és második évfolyamosok, a Kelvin 2-ben a harmadik, negyedik évfolyamosok vannak, és mire május 10-én jönnek vissza a felsősök, addigra kész lesz az alsós épület felújítása.